2023. augusztus 18-a Ilona napja van, és itt látható Sharada ultrakorai kék csemegeszőlő, két gyönyörű szép telt fürt, egy-két bogyó még nem érett, ettől függetlenül kóstolgattam, és a nagy része jó, tehát ezen mondjuk ez a 3 bogyó, ami nem igazán akar érni, úgyhogy ettől függetlenül ezt a fürtöt hamarosan eltávolítom, és megnézzük, hogy milyen ízre csodálatos, nagyon enyhe cseresznye, illetve egyes vélekedések szerint faeper íz is kiérezhető. Én megmondom őszintén, azt nem éreztem, cseresznyét annál inkább. Kiválasztott fürtnél megnézzük a súlyát, hogy az hogy is alakul. Pont a kijelzőre is. Némi hibát vétettem, mert előbb raktam föl, mint hogy bekapcsoltam volna. Tehát itt látszik, hogy 452 grammos a fürt. Bogyó méret ennél 9 gram, 8, 9, tehát impozáns méretűek. Viszonyításként egy 10 forintoshoz mérem. Ebből is látszik, hogy gyönyörű, szép a bogyó, elvágva, zserésnek tűnik, ettől függetlenül nagyon jó leveses, lédús bogyóról beszélhetünk. Magja viszonylag nagy, de a bogyó méretéhez képest egyáltalán nem zavaró, bőre nem rágós, olvadó. Összképét tekintve egy nagyon értékes fajta, nagyon jó fajta, ultrakoraiak közé tartozik. Kedvező időjárási körülmények és jó elhelyezkedésű kertek esetében július végén már beérik. És volt, aki néhány videóm alá oda kommentelte, hogy mindenki Boris akar lenni. Én nem akarok Boris lenni, nekem ez csak egy hobbi. Tisztelem mindenkinek a munkáját, úgyhogy csak a saját eredményeimről kívánok ilyen videóformában beszámolni. Köszönöm a figyelmet!